A 2023-as évet fogjuk áttekinteni. Gyors bevezetővel kezdem. A Startnak a víziója az nagyon egyszerű, szeretnénk, hogyha több sikeres magyar cég lenne, akik nemzetközi sikereket tudnak elérni, és azt látjuk, hogy ehhez mi két nagy eszközzel rendelkezünk, hogy segítsük is őket, építeni tudjuk a magyar vállalkozók tudásszintjét, és tudjuk finanszírozni a nagy ambícióval induló vállalkozásokat. És hát a mindenen átívelő célunk, hogy ebben Magyarországon is, és idővel a régióban is meghatározó szereplővé nőjük ki magunkat, azaz mind tudásközpontként, mind befektetőként, korai fázisú befektetőként régiós ambícióink vannak. A tevékenységünk alapvetően két nagy lábon állnak. Az egyik korai fázisú, jellemzően technológiai startupokba fektetünk be. Itt a célunk, hogy minél diverzebb módon sokféle ilyen témába fektessünk, ezzel porlasztva a befektetői kockázatot, és elérve azt a remélt hozamot és vagyonnövekedést, ami erre a szektorra jellemző, és ami nemzetközi statisztikákból látszik, hogy egy vonzó hozam. A másik oldalról a célunk az, hogy egy nagyszámú portfólió céggel ellensúlyozni tudjuk azt az individuális kockázatot, ami minden egyes ilyen jellegű befektetésnek a sajátja, ugyanis a korai fázisú kockázati befektetések a statisztikák alapján 50%-ot meghaladó mértékben buknak el, azaz lesznek sikertelenek. Így minél kisebb egy portfólió, annál nagyobb az esély, hogy az egész portfólióra nézve ezek a bukók veszteséget okoznak, és a statisztika csak akkor működik jól, és akkor lehet egy megbízható, stabil növekedést elérni az ilyen befektetéseken, hogyha kellően divers és kellően nagy a portfólió, azaz a portfólió cégek darabszáma is fontos. Másik nagy tevékenységünk, hogy oktatást és mentorálást végzünk jellemzően vezetőknek, cégvezetőknek, ezzel segítve őket abban, hogy versenyképesebbek legyenek. És hát ami pedig szerintem így, hogy tőzsdére tudtunk lépni, egy nagyon nagy lépés, hogy ezt a fajta befektetést, ami alapvetően bonyolult, ezt a tőzsdén keresztül elérhetővé tudjuk tenni a tőzsdei befektetőknek, magánbefektetőknek is, pedig ez olyasmi, ami csak viszonylag szűk rétegnek elérhető, ez a jellegű befektetés. Ami jellemző ránk, és jellemző minden más befektetési társaságra, ugye a befektetési tevékenységnél a cég tőkét fektet vállalatokba, amiből hosszú távon, jellemzően a startup világban 10 évet meghaladó távon reméljük ezeknek a cégeknek a felnövését, majd értékesítését, és ebből származik majd hosszú távon a bevételünk. Ugyanakkor, amíg befektetünk, addig az ezzel járó munka az pénzt igényel, mert profi szakembereket alkalmazunk, de egy befektetőtársaságnak mindig van egy folyamatos operatív vesztesége, és egy negatív cashflow-ja azon túl, hogy a tőkéjét folyamatosan kihelyezi, befekteti, emellett a tevékenységét is a tőkéjéből tudja finanszírozni. Ezért nagyon fontos a mi cégünk esetében, hogy belekombináltuk ebbe a modellbe az oktatási tevékenységet, mert az nem csak értéket teremt a befektetett cégekben, hanem megszólítva a piacon a vezetőket, a nem portfólióból érkező tanulni vágyó cégvezetőket, az oktatási bevétel profitja tudja csökkenteni ezt az operatív veszteséget, ami a befektetési tevékenységgel jár. Ami jelenleg még egy kihívásunk, hogy jelenleg a cég a BÉT Xtend piacán van, így megteheti, hogy HUGALP, azaz a magyar könyvelési szabályok alapján van könyvelve. Ebben a nézetben a cég alapvetően veszteséges, mert többet költ, mint ami árbevétele van. Viszont erről majd később beszélünk, egy ma reggeli igazgatósági döntés kapcsán azt vizsgáljuk és azt a folyamatot indítjuk el, hogy tudunk átállni az IFRS alapú könyvelésre. Az IFRS alapú a nemzetközi standardoknak megfelelő könyvelésben a portfólió értéknövekmény, azaz a befektetéseink felértékelődése már bevételi oldalon is megjelenik, így egy sokkal jobban értelmezhető, és a részvényeseink számára jobban érthető, és más cégekkel összehasonlítható képet tudunk majd adni. És azt reméljük, hogy ez közérthetőbbé teszi a működésünket.
A 2023-as év ebben a startup világban, amiben mi mozgunk, amiben befektetünk, egy elég nehéz év volt, egy komoly korrekció éve volt ez. Globálisan is jellemző a forrás hiány, azaz lényegesen kevesebb befektetés történt, mint a korábbi években, rekordalacsony befektetési volumen mellett és alacsonyabb cégértékelések mellett, mint a korábbi években. Lokálisan az jellemző Magyarországon kifejezetten, hogy mind az EU-s, mind az állami források kifutottak. 2022 végével kihelyezte a forrásait a legtöbb inkubátor és hazai kockázati tőke alap. Így nagyon kevés aktív befektető maradt a piacon, így a korai fázisban a dílek száma, a befektetések száma több mint 10 éves mélypontra esett vissza, és az már körvonalazódik, hogy az idei évben valószínűleg mind a kormányzati, mind az EU-s források, mind a magánbefektető és régiós befektetői források kezdenek éledezni, úgyhogy a tavalyi év egy szuper lassú év volt ilyen szempontból, viszont ennek számunkra, mint befektetőnek előnyei is voltak, hiszen alacsonyabb cégértéken, kisebb versenyben tudtunk jobb díleket megcsípni, úgyhogy ez mindenképp a piacnak nehezebb volt, nekünk egy jelentős lehetőséget is adott. 2023 elején állt össze a csapatunk, és akkor tűztük ki a célt. Mind a tőzsdére lépés kapcsán, mind akkor alkottuk meg az új brandünket, állt össze a csapatunk. Úgyhogy 2023-nak a legfontosabb eredménye számunkra az volt, hogy megalakult a csapat, kiépült a tevékenység, és azt elkezdtük skálázni. Az új márkanevünket, a Startot vezettük be, ismertettük meg az országgal, és emellett egy több mint 1 milliárd forintos tőkebevonást valósítottunk meg még a tőzsdére lépés előtt zárt körben, majd a tavalyi év végén a tőzsdére is a BTX-10 piacra bevezettük a céget. Egy gyors kép a portfóliónkról, az élő portfólióról. Igazából, amit a cégünk csinál, az az, hogy lehetőséget ad olyan induló vállalkozásoknak, amiknek nagy ambíciója van és nagy változást akarnak a világban, úgyhogy én mindig büszke vagyok, amikor ezt az ábrát látom. De át is adnám ezzel a szót Nagy Istvánnak, a cég pénzügyi vezetőjének. A cégcsoport felépítéséről egy ilyen rövid ismertető, egy ilyen sematikus ábra. Tehát ugye itt a kibocsátó az maga a Start Holding NRT, akiknek, mint látszik, ott vannak a 100%-os leányvállalatai. 2023-ban még a DJ SPV és a Start Invest Kft. Volt a 200%-os leányvállalata. A Start Management Kft. Ez már 24-ben hoztuk létre, alapvetően azért, hogy elkülönítsük azt az operatív tevékenységet, amit egyébként az oktatás jelent, illetve minden központi igazgatási tevékenységet, és a Start Invest Kft.-ben pedig a 2023-ban megnyert NKFIH támogatásnak a menedzselése folytatódik, illetve a befektetéseit ezeknek a 100%-os leányvállalatoknak egy következő szinten ábrázoltuk. Itt azért emeltük ki a Dream Jobs Zrt-t és a GBZ Kft-t, mivel a konszolidált beszámolónkban ők beszámításra kerültek a magas tulajdoni hányad miatt. És egyébként ugye az 53 portfólió cég, akik nincsenek itt kiemelve, ők is nagyon fontosak, ők a jövő növekedési lehetőségeit biztosítják ugye a befektetési tevékenységeink során. A vagyoni helyzet, mint ugye az egyik legfontosabb tevékenységünk, a befektetési tevékenységnek ugye a mutatója, mérőszámai. Alapvetően 4 szintjét különböztetjük meg, amikor a vagyonról beszélünk. Az első és legszűkebb ilyen szint, ez a tőkebefektetéseknek a portfóliója. Itt az üzletrészek, részvények és a SZÉF típusú befektetéseinket tartjuk nyilván. Ezt amikor a különböző frekvencia mellett, most jellemzően fél évente ugye ezeket átértékeljük a portfóliókban lévő vállalatoknak az ilyen jellegű befektetéseinket. A következő szint azért már ez egy ilyen standardizált olyan tőkejuttatás, ami a jövőbeni esemény bekövetkezéskor üzletrészé vagy részvényé konvertál. Alapvetően ez a nyugati világban egy ilyen standard befektetési eszköztípus.
A tágabb befektetési portfóliónál ugye itt az egyes kategóriában említettek mellett már a tagi kölcsönöket is figyelembe vesszük. Alapvetően ugye ezek a már korábban megvalósult befektetéseinknek a finanszírozási igényeit által, vagy a finanszírozási áthidalásait szoktuk ezekkel a tagi kölcsönökkel biztosítani, amik vagy konvertálnak később, és akkor bekerülnek az egyes kategóriába, vagy visszafizetésre kerülnek. A következő ilyen kategória a kezelt vagyon, ahol az első kettő mellett már hozzávesszük a pénzeszközeinket, bankbetétjeinket és az egyéb olyan likvid befektetéseinket, amik ugye nagyon hamar pénzé tehetők, és ugye az első kettő kategória valamelyikébe akkor ez hasznosulhat. És végül a legtágabb ilyen kategória az a mérleg főösszeg, ami az első három kategórián felül az egyéb ilyen eszközeinket, tárgyi eszközeinket is tartalmazza. Alapvetően azért gondoltam ezt megemlíteni, mivel az a tervünk, hogy olyan KPI-okat meghatározott időként publikáljunk, ami jól mutatja, hogy a cég hogy fejlődik. Alapvetően a mérleg főösszeg mellett azért döntöttünk, mert a 3-as és a 4-es kategória között nagyon kicsi a gap, és így talán egy könnyen érthető KPI-ről beszélünk. Ahogy említettem, az egyes kategóriánál, hogy a befektetéseinket értékeljük, azt gondolom, hogy bár ez egy kicsit ilyen pénzügyi alámerülés, de mégis talán fontos, hogy hogyan tesszük meg ezeket az értékeléseket. Mindenképpen fontos kiemelni, hogy ez egy auditált módszertan. Ugye itt három típusú értékelési metodikával dolgozunk, az egyik a bekerülési érték. Ez jellemzően akkor történik, amikor befektetünk egy társaságba, és akkor a befektetett tőke az ugye abszolút bekerül a könyveinkben. Ahogy telik múlik az idő, akkor jellemzően jön egy következő körös tőkebevonás a portfólió cégünk esetében, ekkor a tranzakciós alapú értékelést alkalmazzuk. Itt azt kell erről tudni, hogy tőlünk független befektetők, amikor jönnek, egy meghatározott értéken beszállnak a cégben, és a tranzakciós értékelésünknél mindig az előző körös post-money alapú értéken vesszük figyelembe, átértékeljük a befektetéseinket, figyelembe véve a különböző elsőbbségi jogokat, amit jellemzően ilyenkor kikötnek a befektetők. A harmadik ilyen típusú értékelési metodika az egy összehasonlító értékelés, amikor is valamilyen szorzószám alapján értékeljük a társaságokat. Mivel itt startupokról beszélünk döntően, ugye egy negatív eredmény mellett működő, gyorsan növekvő vállalkozások, ezért mindig egyrészt mi az árbevétel alapú szorzószám mellett tettük le a voksunkat. Hasonló iparágiban lefolytatott tranzakciók alapján állapítjuk meg egy nyilvánosan elérhető adatbázisból, ez nevezetesen a Crunchbase-ből, amit utána országkockázati felárral is korrigálunk. De hogy azért, hogy mutassunk is most már valami számot, mert eddig sok volt a beszéd, akkor nézzük meg, hogy az időben hogy alakult. Itt 2020-tól, az összehasonlítás kedvéért 2020-tól 2023-ig mutatjuk meg ezeket az információkat. Az fontos kiemelni, hogy 20 és 22 közötti időszak vonatkozásában ezek auditált számok, viszont ugye akkor még nem állt össze a cégcsoport a jelenlegi formájában, tehát ezek nem konszolidált számok, hanem az egyedi beszámolók összege révén jutottunk ezekhez a számokhoz. Itt ugye az egyes vagyonkategóriákat a befektetési portfóliótól a mérleg főösszegig látszik. Így összehasonlítás kedvéért azt talán fontos kiemelni, hogy mondjuk a befektetési portfólió értéke mondjuk a 970 milliós értékről felment a közel 2 milliárdos értékre, illetve a mérleg főösszeg ugye most már a 3 milliárd forintot meghaladja a cégcsoport esetében 2023-ban. Azt gondolom,
hogy a Petya által már korábban említett, hogy összeállt a struktúra, és igyekeztünk skálázni a tevékenységünket. Ezen az ábrán is jól látszik, hiszen a korábbi 20,6%-os éves átlagos növekedéssel szemben most 23-ban egy duplázódást, tehát hogy 103%-os növekedést sikerült elérni a mérleg főösszeg tekintetében. A befektetési kategóriát, tehát a szűken vett befektetési kategóriában az értékelési módszertanunk során csoportokat képzünk. Ahogy itt látszik, ebből az ábrából, amit szerettem volna kiemelni, az amellett, hogy megnőtt a 940 millióról közel 2 milliárdos forintra ez a szűken vett befektetési kategória értéke, az is látszik, hogy a diverzifikáció, ami már korábban volt róla szó, az is talán jól látszik a számokkal. Tehát korábban azért látszik, hogy még az EdTech, tehát az a oktatási technológiai befektetések voltak a meghatározók 2020 tekintetében, addig 2023-ban már 4 kategória is 300 millió forintot meghaladó összegben képviselteti magát, és a HealthTech nagy léptekkel közeledik ehhez az első 4 kategóriához. Tehát ez mindenképpen, ami szerintem ebből a szempontból egy jó üzenet, az az, hogy próbáljuk nem csak 1-2 területre összpontosítani a befektetéseinket, hanem divers módon több helyre is kihelyezünk forrásokat. A 2023 tekintetében ugye a 1,5 milliárd forint alattról elértünk körülbelül egy hozzáadott 2 milliárd forintos szűk befektetési portfólió értékre. Még egyszer, ez csak és kizárólag az üzletrészek, részvények és szép típusú befektetéseknek az alakulása. Ezzel az ábrával szerettem volna érzékeltetni azt a különböző komponensek szerepét ebben. Tehát egyrészt, és szerencsére a legnagyobb hangsúllyal itt a meglévő befektetéseinknek a felértékelődése. Tehát ami 2022 évben már megvolt, 2023-ban is megtalálható a portfólióban, ezek a befektetéseink közel 600 millió forinttal értékelődtek föl. Ez döntő többségében tranzakció alapú értékelések, de bizonyos szorzószámú értékelések alapján is mozdultak az értékek. Voltak sajnálatos események is a portfólióban, bekövetkeztek, lehetett a sajtóban is ebben kapcsolatosan olvasni 1-2 hírt, mégpedig az, hogy a meglevő befektetéseinknek az értéke csökkent, ez körülbelül egy 300 millió forintot tett ki, tehát volt plusz és mínusz is a meglévő befektetéseink között. Emellett, majd Peták erről részletesen be fog számolni, Langmár Péter be fog számolni erről a tisztelt részvényeseknek, hogy új befektetések, tehát új források kihelyezése is egy eléggé jelentős módon megnőtt az előző időszakhoz képest, és nyilván itt korrigáltuk a meglévő, tehát már korábban meglévő befektetéseinknél, amikor friss forrást biztosítottunk ezeknek a cégeknek, nyilván ezt már egyszer figyelembe vettük a felértékelődésben, ott azt visszakorrigáltuk, és így jutottunk el a közel 2 milliárdos portfólió értékhez. Már előre beharangoztam, hogy volt némi kudarc is, tehát a portfólióban történtek kevésbé pozitív események is, mégpedig úgy, hogy végelszámolásba vagy felszámolásba kerültek bizonyos cégek, ahogy lehetett róla olvasni, ilyen volt a Codeberry, illetve a Greenfox Academy is. A szerencsénk az volt, hogy gyakorlatilag egy nyereséges exit, tehát követően még bennmaradtunk egy minimális részesedéssel a Greenfox Academy-ben, és ezt a kisebb részesedést érintette ez a felszámolás. Ez összesen egy 84 millió forintos negatív hatást fejtett ki a portfóliónkra. Ez volt a vagyoni rész. Most röviden még pár szót ejtenék a jövedelmezőségről, amivel kapcsolatosan ugye Petya már említette, hogy van 2 olyan területünk, mint a befektetés, a másik pedig az oktatás. A harmadik, amit nem említettünk, de jelen van, ha más nem költségek szintjén, ez a központi igazgatás, amit ugye nyilván valamilyen szinten finanszírozni is el kell látni.
A befektetések alapvetően közép és hosszú távon fognak a jövedelmezőséget, vagy cash flow szempontból egy pozitív pénzbeáramlást okozni a cégnél. Ugye ez a klasszikus J-curve-vel szokták ezt így ábrázolni az irodalomban, a szakirodalomban, de az oktatás már rövid távon is lehetőséget biztosít arra, hogy a kívülről érkező bevételünk a jelenlegi költségstruktúránk minél nagyobb részét finanszírozza, tehát a forrásbevonásból minél nagyobb rész kihelyezésre kerülhessen. És ahogy már Petya említette, egy picit ez ilyen repetitív slide, de azt gondolom, hogy nagyon fontos azért, hogy megértsük a jövedelmezőség és cashflow helyzetét a cégnek, azért fontos volt ezt elmondani, és egyébként a magyar számviteli sztenderdek valóban nem segítik annyira a befektetői tiszta kép kialakulását, hogyha ezt az IFRS bevezetésével ezt talán segíteni fog, ugyanis a portfólió felértékelődések, illetve átértékelődések, azok már az eredménykimutatás részét fogják képezni. És akkor megint számok, tehát még egyszer 2020 és 2022 között auditált, de egyedi beszámolók összegéről beszélünk, míg 2023-ban auditált és konszolidált beszámolóban megtalálható számról beszélünk. Ahogy látszik is, az árbevételünk is jelentősen megnőtt. Ez a tanfolyami árbevételeink adták a döntő többségét, ezt majd Maja részletesen beszámol a közgyűlésen ebben kapcsolatosan, és a másik ilyen nagyobb részét, ezt a mentorálási árbevételek, tehát ez a 25%-ot meghaladó részét képezték ezeknek az árbevételeknek, és ami talán fontos még és kiemelendő, hogy ez 78,6%-kal tudtunk év per év alapon 22-ről 23-ra növelni ezeket az árbevételeket, ami nagyban segíti az operatív működés minél kisebb negatívummal történő megvalósítását. És így értünk el gyakorlatilag a bal oldalon a két piros bárcsárt által szimbolizált jövedelmezőségi mutatókra, nevezetesen a működési eredményünkre, ami 144,9 millió forint veszteséget jelentett, illetve a nettó eredményünk az mínusz 210 millió forintot meghaladó összeg volt. Ezt talán érdemes még megemlíteni, hogyha ezt normalizálnánk, ezt a 210 milliót, ebből 53 millió olyan egyszeri tétel volt, ami nem számít egy ilyen folyamatos működésbeli tételnek. A jövedelmezőség mellett viszont sokkal pozitívabb a cashflow a cég szempontjából, ugyanis az operatív cashflow-nk az mínusz 75 millió forint, tehát jóval kisebb összegről beszélünk. Itt döntően a különbség a két szám között az, hogy az időbeli elhatárolása az árbevételeinknek, ugyanis a számlázási értékünk az közel 170 millió forint volt 2023-ban. A teljes cashflow-nk ugye az 377,9 millió forint volt, ami viszont nem tartalmazza azt az 525 millió forintot, illetve ez a befektetési cashflow része, viszont azt gondolom, hogy a finanszírozási vagy készpénz állományhoz nyugodtan hozzá lehetne tenni, tehát akkor azt lehetne mondani, hogy közel egy olyan 900 millió forintnyi likvid eszközzel zárta a cég 2023-at, ugye, hogyha hozzáadjuk ezt a pénzpiaci alapban tartott 525 millió forintot, ami kellő alapot biztosít arra, hogy 2024-ben hasonló ütemben folytassa a cég a növekedését, mind a befektetés, mind egyéb téren. És ezzel köszönöm is a figyelmet, és át is adnám a szót akkor Langmár Péter kollégámnak. Köszönöm. Üdvözlök mindenkit! Én vezetem a befektetési területet, úgyhogy szeretnék egy picit arról mesélni, hogy hogyan, milyen módon, milyen társaságokba fektettünk be, és fektettünk be milyen stratégia mentén. Alapvetően azt látjuk magunk előtt, hogy Nyugat-Európában, az Egyesült Államokban nagyszámú befektetési portfólióval rendelkező inkubátorok, korai stádiumú technológiai szektorba befektető kockázatitőke alapok vannak, és ezeket a modelleket megismerve, megtanulva alakítottuk ki azt, hogy mi milyen módon kívánunk befektetni. Ugye István már beszélt arról, hogy milyen módon lehet csoportosítani terület szerint a különböző portfólió cégeinket.
határozottan iparág agnosztikusan fektetünk be. Nem lehet ilyen volumenű portfóliót a régióban sem egy-egy szűken vett területen belül összeállítani, illetve ez a diversifikációs stratégia, a rizikóporlasztása is egyértelműen ebben az irányba mutat, és kifejezetten innovatív, technológiavezérelt, jól skálázható, nemzetközi ambícióval rendelkező projekteket választunk. Mennyit fektetünk be? 3 különböző kategóriát lehet megkülönböztetni. Az első kategória ezek az inkubációs befektetések, amihez tartozik egyébként egy hosszú, mély mentorálási, oktatási program, amit Andrea vezet, és majd arról hosszan fog beszélni. Itt egészen kis összeget és rengeteg tudást és munkát fektetünk be ezekbe a csapatokba, hogy aztán később a következő körökben részt tudjunk venni az ő finanszírozásukba. Itt alapvetően induló cégek vannak, egy jó ötlettel, megfelelő pedigrével, és valamilyen első piaci visszajelzéssel. A második lépcső, amikor pre-seed vagy magvető fázisban fektetünk be, itt alapvetően már egy nagyobb összeget, 10, 38, 40 millió forintot, tehát körülbelül ez a 100 000 euróig fektetünk be. Itt már általában a cégeknek van árbevétele, vagy valami olyan piaci visszajelzés, ami ezt a rizikót tovább csökkenti. Jellemzően másokkal együtt fektetünk be ezekbe a körökbe, angyalbefektetőkkel, inkubátorokkal, kockázatítőkkel, alapokkal. És a harmadik kategória, amit az István is említett a visszakorrekció kapcsán, amikor már meglévő portfólió cégeinkbe emelünk később körökben, általában azért, hogy az új kör során ne higuljon a pozíciónk, ne veszítsünk el bizonyos befektető előjogokat, és a 3-as évből hoztam egy pár példát erre, ahol már korábbi portfólió cégeinkbe az új befektetőkkel együtt tőkét emeltünk. Kivel fektetünk be? Ugye van egyfelől egy kvázi belső szolgáltatás, ahol oktatjuk, mentoráljuk ezeket a csapatokat, ezzel igyekszünk csökkenteni a rizikót vagy a sikeresét növelni. A másik, hogy szerencsére rendelkezünk egy olyan külső forrással, amit a tavalyi év végén nyertünk el. Ez egy NKFIH-s forrás, ahol a saját tőkénk mellett visszanemtérítendő támogatást tudunk juttatni ezeknek a társaságoknak, és ez nyilván egyfelől a mi pozíciónkat javítja egy ilyen befektetési tárgyalás során, másfelől több forrást biztosítunk ezeknek a cégeknek a növekedéshez. És ahogy említettem, jellemzően egyrészt a korlátos saját befektetési összegünkből fakadóan, másrészt pedig egyéb szinergiák miatt, későbbi befektetések, hozzáadott érték, stb. Miatt más befektetőkkel dolgozunk együtt. A piac méretéből és sajátosságaiból fakadóan nem nagyon van olyan aktív angyalbefektető és kockázatítőke alapkezelő, akivel ne fektettünk volna be együtt. Ez kis túlzással gyakorlatilag a szereplők javát lefedi. Hogyan fektettünk be? Hát egy picit kibontva, ami már korábban elhangzott. Egyrészt a legjellemzőbb darabszámban is, volumenben is, amikor direkten tőkét emelünk egy társaságban. A második és egyébként nagyon-nagyon jellemző módja ezeknek a befektetéseknek, amikor nem kerül egy cégérték megállapításra, hanem egy jövőbeli, későbbi befektető értékeléshez kötődik majd a konverziója ennek a tagi kölcsönnek. Ez az úgynevezett convertible loan, vagy konvertálható kölcsön, ahol egy kölcsön később válik majd equity tőkebefektetésé. A harmadik, ez a Simple Agreement for Future Equity, ez egy amerikai, világ vezető inkubátora, a Y Combinator által kialakított jogi struktúra, és ezt a jogi struktúrát használjuk bizonyos esetekben, ahol egyébként viszonylag hasonlóan működik a convertible loanhoz, csak ez ebben a formában direkten nem egy kölcsön ennek a társaságnak. Illetve, ahogy már István említette, vannak olyan tagi kölcsönök, amiket rövid áthidaló időszakra biztosítunk a társaságoknak. Ezeknek egy része lehet, hogy később konvertálódik, de valami visszafizetésre kerül. Megint az általános kontextus és stratégia után egy kicsit konkrétabban a számokban. Menjünk bele. 23-ban összesen 26 társaság kapott tőlünk valamilyen forrást. Az imént említett
formák közül valamelyikbe, több mint 400 millió forint értékben. És csak összehasonlításképpen, hogy mi az, amit megteszünk a skálázódás érdekében. Itt az év eddigi időszakában ez a mai napig tartalmazza, ma délelőttig tartalmazza a számokat. 15 befektetést írtunk alá több mint 300 millió forint értékben, tehát igyekszünk gyorsítani a tempón, és jelenleg is van 15 olyan társaság, akikkel előre haladott tárgyalásokat folytatunk. Ez persze még nem jelenti azt, hogy ezeket biztosan alá fogjuk írni, de talán jól mutatja azt, hogy hogyan próbáljuk ezt a volument növelni. Egy picit időbeli kontextusba helyezve, ugye azért szépen látszik, hogy sokszorosára sikerült növelni egyrészt az új befektetések számát is, 19 tőkeemelés történt, és összesen ugye 26 befektetés, egyéb formákat is beleszámolva, és ez ezen a 4 éves időszakon egy több mint 33%-os átlagos növekedést jelent. Én azt gondolom, hogy elég beszédes, hogy az új kihelyezések számát sikerült viszonylag hatékonyan növelni már a 23-as évben. És ez elég egyértelműen látszik akkor, hogyha rátekintünk arra, hogy mennyi forrást tudott kihelyezni a társaság az előző évekhez képest. Egyetlen pontosítást kell ezt hozzátenni, hogy a 20-tól 22-ig terjedő időszakban ott a tagi kölcsönöknek az állományváltozása van beemelve ebbe a kumulált számba, a 23-as évben csak a növekménye. Tehát ezzel együtt kell olvasni, de a trend azt szerintem elég egyértelműen látszik. Egy pár példát akartam hozni. A Munch, ugye amit említettem, hogy idén részt vettünk egy nagyobb befektetési körbe sok más befektetővel együtt. Ez annó a Cápák között műsorból érkezett meg a portfólióba, a társaság végig tudott vinni egy cseh piacon történő összeolvadást egy hasonló társasággal, és egyébként a Munch volt ebből a vezető szerepet betöltő társaság, és el tudott jutni oda, hogy egyértelműen kilépett a magyar és közép-kelet-európai kockázati tőke piacról, és nagy nemzetközi sikersztorikat finanszírozó kockázati tőke alaptól tudott új forrás bevonni. A másik példa a Diverzum, ami egyébként szintén a Cápák közöttnek köszönhető, el tudott érni oda, hogy 200 000 felhasználója legyen a magyar piacon, nagy brandekkel tud együtt dolgozni, és ezt a csapatot ma is aktívan mentoráljuk, segítjük őket folyamatosan abba, hogy aztán a nemzetközi terjeszkedést meg tudják ugrani. A harmadik, egy olyan magyar csapat, akik egy amerikai társaságot hoztak létre, alapvetően az aktivitásuk az Egyesült Államokban van, ma is a csapat egyik része ma is ott van, és ők a már korábban emlegetett Y Combinator-t fejezték be, és a Y Combinator néhány angyalbefektető, 2 nagyobb kockázati tőke alap mellett mi is befektettünk ebbe a $3 millió körben. Ez egyébként egy safe típusú befektetés volt, tehát az amerikai piacon közel 90%-a ebben az érettségi fázisban már ebben a struktúrában zajlik. A negyedik példa pedig egy amerikai-magyar alapítású egészségügyi eszközfejlesztő cég, ahol ez a társaság az elmúlt évtizedben jó pár olyan fejlesztést tudott beszállítóként vagy spin-offként létrehozni, ami aztán amerikai piacon történő felvásárlást eredményezett. Ebbe az anyatársaságba, illetve 3 ilyen spin-off társaságába fektettünk be gyakorlatilag egyszerre. Ez egy jó példája annak, hogy milyen módon orientálódunk, nyitunk egyre inkább például az orvostechnológiai eszköz és szoftverfejlesztés irányába. Ezek már egyébként idei zárások voltak. És akkor ezzel át is adnám a szót Andreának, aki pedig az inkubátor programot vezeti, és arról fog mesélni. A Launchpad programunk az a korai fázisú befektetésünknek és oktatási programunknak egy platformosított, skálázható formában történő megvalósítása. A Launchpad programban kohort alapon egy nagyobb számú startup körbe fektetünk be, és ebben a
kohortos formában biztosítjuk 3 hónapon keresztül a startupoknak a mentorálását és a befektetésre való felkészítését. Ezzel a programmal alapvetően az a célunk, hogy olyan új startupok jelenjenek meg a piacon a segítségünkkel, és olyanokat tudjunk segíteni, akik korábban még nem jelentek meg a piacon. Egy 3 hónap intenzív program keretében, amelyik angol nyelven folyik, egy olyan stádiumba szeretnénk eljutatni ezeket a startupokat, amikor már befektethetővé válnak, illetve a későbbiekben egy hosszabb útvonalon tudjuk ezeket a startupokat kísérni. A befektetés mellett egy jogi struktúrát is biztosítunk a startupoknak. Nagyon sok startup ebben a fázisban még nem rendelkezik céggel, ezt a céget mi elkészítjük számukra, és az első befektetést tőlünk kapják. A csoportos foglalkozásnak az is egy jelentős értéke, ahogy a kohorton belül egy hasonló fázisban lévő startupok egymással is tudnak tapasztalatot cserélni és tudást megosztani. Az első Launchpad programunk az tavaly ősszel indult. Itt 130 jelentkezőből végül 25 csapatot interjúztattunk, ők voltak azok, akik a rövid listánkra rákerültek, és 9 csapatba fektettünk be. Ebben a kohortban vegyesen érkeztek ötletfázisban lévő, illetve már bevételt generáló cégek. A célunk alapvetően olyan startupoknak a programba való bevonása, ahol erős növekedési potenciált látunk, illetve látjuk a nemzetközi skálázhatóság lehetőségét. Az ötletfázisban lévő csapatoknál az elsőrendű célunk az az, hogy a program végére egy validált ötlet legyen, és az első ügyfelek megszerzésében is segítséget tudjunk nyújtani a csapatoknak. A már működő és ügyfelekkel rendelkező cégeknél pedig a fókuszunk az az, hogy egy skálázható üzleti modellre állítsuk át ezeket a cégeket. A program egy demódéjjel zárul, ahol segítjük a startupokat további befektetőkkel való találkozással, illetve bekerülnek a portfóliónkba, és a program után is egy folyamatos portfóliógondozás keretében a portfóliónká válnak. Több szó is elhangzott már az oktatásról, illetve az oktatási árbevételről. Alapvetően a célunk az a vezetők oktatása. Ez jelenti egyrészt a startupjainkhoz tartozó vezetők oktatását, de a külső résztvevők azok, akik a KKV-k vezetői, vagy nagyvállalatok középvezetői, illetve azok, akik céget szeretnének építeni. 2 fő lábunk van, ez a tantermi oktatás és az online oktatások. Én most majd a tantermi oktatásról fogok beszélni, és Andris később az online oktatásról. A teljes oktatási árbevétel 59 millió forintról 122,6 millió forintra változott 2022 és 2023 között, de erről István mutatott már nektek egy ábrát. Én hoztam még 2 számot, hogy látszódjon a trend 2020 és 2023 között. Egyrészt, hogy hány embert oktattunk. 2023-ban az 674 darab tanfolyami résztvevő volt. Csak hogy egy kicsit lássátok, hogy mennyire skálázódunk. 2024-ben, most május végére el fogjuk érni az 1000 résztvevőt. Az árbevétel pedig, ez csak a tantermi oktatások árbevétele, 2020 11 millió forintos árbevétele, 2023-ra 86 millió forintra változott. Az oktatással egyébként több stratégiai célunk is van. Egyrészt az, hogy a startupjaink oktatást és mentorálást kapjanak. Másrészt az tantermi oktatás nagyon jó terep arra, hogy kapcsolódjunk jövőbeli társbefektetőkkel, vagy akár a mi befektetőinkkel is. Harmadrészt pedig a magyar vállalkozói közösségben a hírnevünket viszi tovább az oktatás. Én ennyit szerettem volna röviden, és akkor a következő Andris, aki az online oktatásról is fog beszélni. És köszöntök mindenkit. Én a technológiával foglalkozom a cégen belül, a tartalomfejlesztéssel és egy picit az online oktatással is. És javarészt a tartalomfejlesztésről fogok most mesélni. Mi vagyunk azok, akik az egyik oldalon felveszünk mindent, hogy az összes eseményből, tanfolyamból, stúdióbeszélgetésből, mindenből készüljön videó, kép és AI segítségével szöveg. És amit készítünk, ez pedig megy
a marketingnek, hogy legyen sok social, a tanfolyamok résztvevőinek, hogy vissza tudják nézni a tananyagokat, van online tudástárunk, van egy online oktatásunk a startupok, vagy a Startnak az akadémiája, és most már vannak ilyen partnerszervezetek is, akikkel együtt működünk, akiknek mi látjuk el ezt, felvesszük, megvágjuk, hozzájuk visszajutatjuk dolgot. Én egy nagyon rövid statisztikát hoztam összesen, hogy az elmúlt év májusában kezdtünk el ezzel foglalkozni, és 27 előadóval 40 ilyen alkalom volt, ahol valahová kimentünk, rögzítettünk, körülbelül 600 videót vágtunk meg, és ebből az 2023-as évben körülbelül 150 órányi videó keletkezett. És Petyának vissza is adom a szót. Összegzésben, ami szerintem nagyon fontos, hogy a tavalyi évben nem csak elindulni tudtunk az új csapattal, hanem azt, amit korábban már kisebben csináltunk, ezeket a területeket tudtuk skálázni. A portfóliónk bővült, a kezelt vagyonunk, amit befektetésekben kezelünk, amit lekötni tudunk a számlánkon, hogy aztán később befektessük, ez megduplázódott, az oktatási árbevételünk megduplázódott, a portfóliónknak a régebbi befektetéseinknek, tehát nem az újak, amit tavaly végeztünk, hanem az előtti befektetéseinknek összességében egy 16%-ot kicsivel meghaladó hozama volt a tavalyi évben, ami egy nehéz év volt ebben az iparágban. A korábbi évek ilyen szempontból magasabb hozamot hoztak, de reméljük, hogy a következő években is ez tud majd javulni. Illetve nekünk egy nagyon fontos mutatónk, mint minden befektetési társaságnak, hogy mivel van egy operatív veszteségünk az üzemi tevékenységünkből, ezért ennek vajon hogy alakul az aránya a teljes kezelt vagyonunkhoz, mert ez mutatja meg azt, hogy a vagyonunkon elért hozam mekkora részét emészti fel a társaságnak a működése. És ezért fontos az oktatási tevékenységünk, mert az tudja érdemben ezt az arányt csökkenteni. A másik, ezért fontos a skálázódás, mert minél nagyobb vagyont kezelünk, annál hatékonyabban tudjuk kezelni. Minél több portfólió cégünk van, annál több között oszlik el a menedzsment költsége. Azaz, ahogy skálázódunk, azt reméljük, hogy ez az üzemi veszteség per kezelt vagyon, ez az arány fog folyamatosan csökkenni. Magában a kategóriában, amiben mi dolgozunk, befektetési társaságként, a korai fázisú befektetéseknél ott jellemzően nagyon magas szokott lenni ez az arány, mert sokkal több kicsi cégbe, sokkal drágább befektetni és velük foglalkozni, mint néhány nagy befektetési döntést hozni, azaz a mi kategóriánkra jellemző összességében a magasabb költség arány, viszont azt gondoljuk, hogy így, hogy a tavaly évben már ez 5% alá csökkent, ez a mi elvárásainkat hozza, ezzel azon a pályán vagyunk, amit reméltünk, és azon dolgozunk, hogy ezt az arányt tudjuk folyamatosan csökkenteni, mert így a hozamból több marad meg a befektetőinknek, a társaságnak. A tavalyi évre a főbb célunk az volt, hogy megalakuljunk, kitaláljuk, hogy mit csináljunk, elinduljunk a tevékenységgel. A legfontosabb eredmény szerintem, hogy minden terület, amit terveztünk, azt sikerült beindítani, az elvárásainknak megfelelő eredményeket hozni minden egyes területünkön. A 2024-es célunk egyértelműen a további skálázás, és amit hallhattatok, hogy mind befektetés számban, mind oktatási mutatószámokban tudunk jelentősen skálázni az eddig eltelt pár hónap alapján, tehát több mutatónkban már utol tudtuk érni, vagy hamarosan meg is fogjuk előzni a tavalyi teljes évet. Úgyhogy az idei cél az az, hogy tovább skálázni minden tevékenységet, és közben folyamatosan optimalizálni a tevékenységet, hogy megértsük, hogy melyik része működik jobban vagy rosszabbul, elengedjük azt, ami kevésbé jól működik, hogy arra tudjunk fókuszálni, arra a részterületre, ami még jobban. Úgyhogy ezzel megyünk neki az évnek, és ami az első negyedévből már látszik, hogy eredményesen tudunk skálázni, és folyamatosan ebből tanulva optimalizálni a szervezetet. Ma reggeli igazgatósági döntésünk, amit szerintem fontos lehet, hogy a cég további finanszírozásával kapcsolatban 3 döntést hoztunk. Az egyik az, 2,5 döntést hoztunk. Az első döntés az, hogy egy újabb zárt körű tőkebevonást kezdünk előkészíteni, aminek a célja, azt látjuk, hogy nagyon sok és nagyon jó minőségű befektetési lehetőség jön velünk szemben, jó tempóban tudjuk kihelyezni,
jó társaságokba a tőkét, ezért ennek a területnek a gyorsításához és az ütem fenntartásához több tőkére lesz szükségünk. Ezt kezdjük el most, ezt az újabb zártkörű tőkebevonást előkészíteni. Itt nyilván, mint zártkörű tőkebevonást, legfeljebb 149 személytől fogunk bevonni tőkét. A másik két döntés, vagy másfél döntés pedig az, hogy egyrészt a társaság előkészíti, megvizsgálja a lehetőségét, ezt így kell szépen mondani, ugye, ügyvéd úr, annak, hogy átálljunk a Bux Extendről, a BÉT kis piacáról, a standardra, a normál tőzsdére, erről a kis tőzsdéről. Ezzel együtt jár az is, hogy IFRS-re át kell álljunk a könyvelésben. Ez azért fontos nekünk, mert így sokkal tisztábban, érthetőbben tudjuk az eredményeinket, a számainkat kommunikálni a részvényesek felé, illetve a standard kategórián jellemzően nagyobb forgalom van, jobb elérés van, könnyebb külföldi befektetőket megszólítani, könnyebb intézményi befektetőket megszólítani. Tehát ezt az IFRS átállást és a BÉT standard átsorolást kezdjük előkészíteni, és ezt vizsgáljuk, illetve ahogy megérkezünk a BÉT standard, ott tervezünk egy újabb tőkebevonást előre láthatóan jövő évben. De hát ez majd még pontosodik, ahogy megyünk előre. Úgyhogy ezek a jövőre vonatkozó terveink, és ennyit szerettünk volna elmondani nektek.